Professions. Vocabulary. Orvos. Doctor. Orvos. Ügyvéd. Lawyer. Ügyvéd. Építész. Architect. Építész. Tanár. Teacher. Tanár. Könyvelő. Accountant. Könyvelő. Programozó. Programmer. Programozó. Grafikus. Graphic designer. Grafikus. Pszichológus. Psychologist. Pszichológus. Ápoló. Nurse. Ápoló. Fogorvos. Dentist. Fogorvos. Gyógyszerész. Pharmacist. Gyógyszerész. Gyógytornász. Physical therapist. Gyógytornász. Biológus. Biologist. Biológus. Kémikus. Chemist. Kémikus. Állatorvos. Veterinarian. Állatorvos. Vállalkozó. Entrepreneur. Vállalkozó. Közgazdász. Economist. Közgazdász. Fordító. Translator. Fordító. Újságíró. Journalist. Újságíró. Színész. Actor. Színész. Fotós. Photographer. Fotós. Szakács. Chef. Szakács. Villanyszerelő. Electrician. Villanyszerelő. Vízvezetékszerelő. Plumber. Vízvezetékszerelő. Asztalos. Carpenter.
asztalos, szerelő, mechanic, szerelő, pilóta, pilot, pilóta, légiutas kísérő, flight attendant, légiutas kísérő, rendőr, police officer, rendőr, tűzoltó, firefighter, tűzoltó, katonai, soldier, katonai, informatikus, IT specialist, informatikus, adatelemző, data analyst, adatelemző, reklámszakember, advertiser, reklámszakember, geológus, geologist, geológus, űrhajós, astronaut, űrhajós, tudós, scientist, tudós, bíró, judge, bíró, közjegyző, notary, közjegyző, pénzügyi tanácsadó, financial advisor, pénzügyi tanácsadó, mérnök, engineer, mérnök, táplálkozási szakértő, nutritionist, táplálkozási szakértő, sofőr, driver, sofőr, laboráns, lab assistant, laboráns, edző, coach, edző, énekes, singer, énekes,